A keresztény értelmiségi kör hitismereti napot tartott 2015. május 9-én Nagykikindán, a Szent József Lelki Gyakorlatos Házban. Előadójuk főtisztelendő dr. Horváth Endre, Csonopjai plébános, a TKI titkára. Előadásának témája Dei Verbum, dogmatikai konstitúció az isteni kinyilatkoztatásról. A harmadik előadás következik. Mi is most zsinatorunk, megnézzük azt, hogy elgondolkozunk azon, hogy a mi életünk hol van, hol lehetne esetleg javítani. Hát a zsinat arról szól, ahogy mondta, összeülnek az emberek, megbeszélik, hogy a közösség dolga hogyan áll, és keresik a válaszokat. Minden egyes ilyen összejövetel, valahol az is. Mindig a lelki életünket mindig helyre kell egy kicsit tenni. Érthető dolog, megyünk előre, aztán észreveszünk, hogy kicsit letérünk. Nem annyira, csak kicsit. Az ember megáll, elgondolkozik, és akkor mondja, hogy na, egy kicsit vissza. Vagy kicsit valahol, mint amikor megy az ember a kukoricázba, nem lát ki, megy, aztán fölnéz, ott a torony, na, kicsit amarra kell menned. Ilyesmi ez is. Megnézzük mi is, elgondoljuk, hogy a mi életünkben esetleg hol lehet valamit javítani, hogy szebb legyen. Legelőször tehát végeztük ezt az egészet, hogy mi a nyilatkoztatás, és itt mondtam, hogy ennyire egy nagyon fontos az, hogy nem csak egy üzenet, az is, de maga az Úristen önajándékozása, fiátadja. Nyilatkoztatás továbbadása nem csak a szöveg továbbadása, hanem melyek azok az eszközök, szentírás, szent hagyomány, a tanultó hivatal értelmezésében, amelyik az egyetlen forrás, Jézus Krisztus, segítenek megérinteni. Sugalmazottság az, hogy Isten a szerzője, de mégis emberek is a szerzői. És mind a kettőt figyelembe kell venni, az emberi szerzőséget olyan szempontból, hogy próbáljuk kibogozni, hogy mi volt a tényleges szándéka mondani valója a szent szerzőnek, illetve azt, hogy az Úristen az egyház tanításának egészét szerint figyelembe véve, a szentírás tanulság az egészét figyelembe véve, az Úristen mit akart vele mondani? Persze az emberi szerző mondani valójában, meg az Úristen mondani valójában nem mond egymásnak ellent, de az Úristen mondani valójában általában túllép a kis emberi, bezárt mondani valón. Az Ószövetség, meg az Újszövetség, hogy ezekre is érvényes az, amit a történetkritikai módszer mond, hogy lassan, fokozatosan fejlődve íródtak, de az nem jelenti azt, hogy nem az igazságot tartalmazzák. Igazából az a nagy kihívás, ami előtt állunk, van egy ismerősem, vallásuk azért nem annyira, és hogy beszélgettem erről, akkor hát egyszerűen a Szentírásnak nem is kell hinni, mert nem más, mint a pesziket összeraktak az emberek. Egyik ezt, hát mondom, nem erről van a szó. Egészen biztosan, hogy történelmileg lassan, több mint ezer éven keresztül írodott meg a Szentírás így, ahogy van. A Biblia szó önmagában azt is jelenti, hogy könyvet, egy egész könyvtárról van szó. 70 ennyi mennyi könyv? Hát most egyik két variáció van, hogy mondjam, hogy katolikus vagy protestáns, mindegy. De annak ellenére egyetlen egy, mert az Isten szándéka egyetlen egy, és a Szentlélek, amelyik élteti, az egyetlen egy. De ez már a hit kérdése. Az nem azt jelenti, hogy nem igaz. A hitben, amit megtapasztalunk, az egy igaz valóság. Csak azt jelenti, hogy nem lehet olyan módszerrel bebizonyítani, ahogy ezt a tudományos módszer akarja. Tehát, hogy is mondjam, az, hogy 2×2=4, az könnyen be lehet bizonyítani. De az igazságnak több szintje van. Magának a megismerésnek több szintje van. A legegyszerűbb, a legfősőbb szintje ez a tudományos magyarázat. Lemérem, hogy Mária milyen hosszú, mekkora, megmondom pontosan azt, hogy hány kiló, esetleg leírom pontosan, hogy milyen anyagokból áll össze, ismerem Máriát. De az édesanyja is ismeri, és az másképp ismeri. Az ismeretnek van más szintje is. Olyan szintje, amit egy édesanyja a gyermekét úgy ismeri, sokkal jobban, mint bárki más, csak külsőre viselni. És azt mondja, hogy
én tudom, hogy a gyermekem ezt fogja csinálni. És tényleg azt fogja csinálni. Ez egészen egyszerűen azt jelenti, hogy az ismeretnek van ez a mérhető szintje, amire a tudomány azt mondja, hogy ez a tudományos. De azon túl van más is. Egészen egyszerűen mindenkinek közül, önök közül biztos van egy kedvenc zeneszámja, szimfónia, vagy egy kedvenc dal. Az az élmény, amit akkor kapok, amikor azt hallom, az több, mint egyszerűen csak az, amit le tudok írni. Valahol ugyanígy van a Szentírással is, hogy egyes dolgokat tudományosan is lehet magyarázni, de van túl kell lépni. A Szentírás egyház életében. Ez a legutolsó fejezet, igazából ebben jön ki a zsinatnak a szándéka. Az általában úgy szokott lenni, hogyha akar valamit a pap mondani, akkor mond példákat, stb. Fölvezeti, így úgy, és aztán a végig jön a csaptanó, hogy na akkor kedves híreim, ez van jó, vagy ez nem jó. Ugyanígy a zsinat is. A végén mondja meg, hogy igazából mi a szándéka. Amiért ez az egészet elmondott, ez az egészet magyarázta. A szándéka csak egy, mélyebben megszerettetni a hívekkel a Szentírást, és olvassák. Én néhány gondolatot szeretnék felolvasni ezzel kapcsolatban, ami úgy tényleg megérintő. Így kezdi a zsinat. Az egyház mindenkor tisztelte a Szentírást, mint az Úr testét, az élet kenyerét, és főleg a Szent liturgiában mind Isten igéjének, mind Krisztus testének asztaláról szüntelen veszi és nyújtja a híreknek. Ez egy egyszerű mondatnak tűnik, de katolikusként abba gondoljanak bele, hogy a Krisztus testének nevezi, az Úr testének nevezi mind az élet kenyerét, az oltári szentséget, mind a Szentírást, és egymás mellé helyezi őket. Mert ez egy kihívás. Az első kihívás számunkra olyan tisztelettel tisztelni és szeretni a Szentírást, mint ahogyan hozzáállunk az oltári szentséghez. Van egy hívőm, Isten lássa lelkemet, már az én Úristen, de csak a fejét, nem túl valami, jó gyerek, de nem túl vallásos, elvált. Az azt jelenti, hogy nem bír áldozni. Soha nem is szokott áldozni, nem olyan templomba járó. A gyereke első áldozó volt, és akkor nem nálam volt egy másik plébánia, az a szokás, hogy a gyermekkel mennek első áldozni a szülők is. És ő nem bírt. Olyan mindent, én szóltam neki elég, hogy nézd, nem fogsz tudni menni. Azt mondta, hogy majd ő rendezőzőről vagy. Jó. Eljött a másik atyához, ugyanezt mondta neki. Annyira fölmérgesedett, hogy azt mondja, hát ő kilépett a katolikus egyházba. De nem mondtam neked, hogy miről van a szó. És azon gondolkodtam el, hogy egy olyan emberről van szó, aki igazából nem gyakorló szentáldozó. És azon gondolkoztam neki, hogy ennek ellenére, az, hogy nem bír szentáldozni, úgy érte meg, mint akit arcút csaptak. Valahol ez, amit mond a zsinat, az azt jelenti, hogy nekünk az, hogy nem olvassuk a Szentírást, az ugyanolyan nélkülözésnek kellene megélni, mint aki nem bír menni szentáldozáshoz, mintha arcút csapták volna. De értik, hogy még az érdelem szintjén még nem vagyunk itt. Tehát olyan szint, azt kell kimádkoznunk az Istentől, hogy úgy vágyakozzunk a Szentírás olvasására, ahogyan magától értetődő, hogy az oltári szentség hozzá tartozik. Nagyon nem vagyunk még itt. Ez az egyik cél. Ugyanúgy adja magát az Úristen az oltári szentségben, mint a Szentírásban. És ezt tudatosítani kell. A Szentírás nem egy olyas valami, mit félrevehetünk. Ha van, jó, de ha nincs, tehát ez nem megy. A Szentírás szerves része az életünknek, és ezt valahogy jobban kell tudatosítanunk. Az egyház az isteni írásokat a szent hagyománnyal együtt mindig léte legfőbb szabályának tartotta és tartja. Erről is beszéltünk, és azt mondjuk, így fejezi. Ezért a Szentírásnak táplálnia és irányítania kell az egész egyházi ige hirdetést, magát a keresztény életet is. Ez megint csak az, hogy táplálkozunk az imából,
az oltári szentségből, a Szentírásból ugyanúgy. Ez az egész arra akar visszajönni, hogy nem szabad kimaradni. Nem szabad kimaradni. Az oltári szentség, meg a Szentírás olyan, mint a kenyér, meg a víz. Nem olyan, mint a kenyér, meg a hús, hogyha a hús nincs, megdobjuk a kenyére, hanem mint a kenyér, meg a víz. Mind a kettő kell. A szent könyvekben ugyanis a mennyei atya végtelen szeretettel siet gyermekei elé, és beszélget velük. Ez a kép, hogy végtelen szeretettel siet gyermekei elé, és beszélget velük, emlékeznek, hogy melyik atya sietett a gyermek elé. A tékozó fiúnak az apja. Meglátta, és már messzire meg, és eléje szaladt. Ezt a képet használja, hogy amilyen örömmel szalad az atya a visszatérő fiúnak, és a nyakába borul, hogy a szent könyvekben ugyanilyen végtelen szeretettel siet gyermekei elé, és beszélget velük. Ezek egészen egyszerűen egy buzdítás, hogy nem lehetséges anélkül teljes keresztény életet élni, hogy a Szentírás is ne építsen bele az életembe. Érthető módon minden imával nem történjen. Istennel csak akkor beszélgetek, ha imádkozom. De ennek az imának legalább részben a Szentíráson keresztül kell, hogy menjen. Mert az Isten a Szentíráson keresztül szól hozzám. Amíg csak én imádkozom, ez majdnem én, de süket telefon. Én mondom, de nem hallgatok. A Szentírás az egyik eszköz, nem kizárólagos, ami által az Isten beszél hozzá. Elmondja, hogy ő hogyan látja a dolgokat. Aztán én érthetően válaszolok rá. Kéréseimmel, a meglátásaimmal beszélgetésnek kell lennie, de hozzá kell tartozzon. Akkora erő és hatékonyság van az Isten igényében, hogy az egyháznak támasz és életerő. Helyzét a Szentírásra kiváltképpen érvényes Isten szava eleven és átható. Az Isten szava eleven és átható. Ez egy megint nem bizonyítható dolog egy hitetlen ember előtt. De minden hívő ember, aki olvassa, imádkozza a Szentírást, az érzi, hogy minthogyha föltöltődnék erővel. Ez egy olyan, hogy rossz kedvem volt, stb. Elkezdem olvasni, elmélkedni, és minthogyha fele lennék. Valóban a Szentírásnak az Isten szava eleven. És életadó. Sőt, így folytatja tovább a zsinat, hogy a Szentírás tanulmányozása legyen a hittudomány, a teológia lelke is. És így fejezem be, a Szent Zsinat nyomatékosan buzdítja az összes Krisztus hívőket. Hát mindenki, az önök közül is mindenki. Hogy a Szentírás gyakori olvasásával szerezzék meg Jézus Krisztus fönséges ismeretét. Mert aki nem ismeri a Szentírás, nem ismeri Krisztus. A Szentírás olvasását imának kell kísérnie, így lesz belőle valódi beszélgetés Isten és emberek között. Hasznosan foglalkozzanak tehát a hírek a Szentírás olvasással, és szelleme töltse el a szívüket. Ezt mondja, hogy mindenki törvény, hogy gyakori olvasással szerezzék meg Jézus Krisztus fönséges ismeretét. Jézust megismerni olyan módon lehetséges, hogy egy barátot, vagy egy nagyon közeli, kedves ismerős. Most nem egy szinten vagyunk, ez érhető, de annak ellenére olyan módon kell megismerni, ahogyan egy valós emberi szemét. Megismerni úgy, hogy megismerem az élettörténetét, megismerni úgy, hogy megismerem a gondolkodás módját, a szokásait, meg egészen egyszerűen, amikor az ember együtt tölt valakivel egy időt, szinte a közös légkör, abban lehet megismerni a másikat. A Szentírás mindenre lehetőséget ad. Félreértés ne essék. Nem csak a Szentírás. Érthetően az imádság, az emlése, minden más, ami Istenhez kapcsolatban lehetőséget ad, hogy ezt megismerjük. De a Szentírás azért különleges módon, mert magát Jézus szavait halljuk.
amikor imádkozom, akkor a szívembe időnként hallom Jézus hangját. A Szentírásban Jézus ezeket mondta. Ezeket mondta, és akkor olvasom, ezen keresztül ismerhetem meg, hogy ki volt az ember. Ki volt az, aki mindezeket mondta. És közben valahogy nem csak a szavait, hanem mivel imádság közben találkozom is vele személyesen, valahol az együtt töltött idővel megismerhetem. Ezért mondja, gyakori olvasással szerezzék meg Jézus Krisztus fönséges ismeretét. Mert az, aki nem ismeri a Szentírást, nem ismeri Krisztust. Ezt Szent Jeromost idézi a zsinat. Ezért persze nem lehet kisarkosítani. Tehát egészen biztos, hogy voltak olyan írástudatlan emberek, akik mégis olyan őszinte szívvel tudtak imádkozni, hogy megismerték Krisztust. De a rendes út Krisztus megismeréséhez az a Szentíráson keresztül vezet. Ezek annyira kemény szavak. Ha nem veszem komolyan a Szentírás olvasását, akkor valahogy elmulasztom azt a lehetőséget, hogy megismerjem Krisztust. Ez tényleg nem az, hogy van hús, meg kenyér, és a hús az kimaradhat. Nem, tényleg arról van a szó, hogy víz nélkül, meg kenyér nélkül nem jöhet az ember. Ez alapvetően hozzátartozik, ha növekedni akarunk a keresztény életben. Az embernek ahhoz, hogy növekedjen, testileg növekednie kell a fejének, a lábának, a szívének. Nagyon sokszor fönnáll számunkra kapokra a veszély, hogy annyi sokat megtanulunk, a fejünk ekkora, mint a szívén meg az egész testünk ilyen kicsi. Ahhoz, hogy növekedjünk egészségesen és arányosan, nem nélkülözheti a Szentírás. Azért mondom, mert ennyiszer érthető, de nincs benne a tudatunkban. És ezt újra meg újra bele kell vésni. És a Szentírást, ez a befejező mondat, úgy kell olvasni, hogy a szelleme eltöltse a szívünket. És az a gondolkodás mód, amivel megírták, az ember kiérzi belőle, hogy Jézus hogyan gondolkodik. Az a Szent Szerző, aki írta, János vagy Pál vagy Lukács, hogyan gondolkodik. Azt meg kell, hogy értse, és hozzá hasonlóan kell cselekednie. Azzal a lelkülettel. Sőt, végső soron mindezen keresztül a Szentlélek az, amelyiknek a fuvallatát érzik a Szentírásból, és az is, hogy be kell, hogy töltsön bennünket. Szentírást úgy kell olvasni valahol, hogy mint egy, itt még az atmoszféra, mint egy illatozik az illatos olaj, és akkor teljesen addig vagyunk az illatos olajnak a kérni, mi magunk is illatosak nem leszünk. Azt jelenti, hogy a Szentírást nem lehet kiolvasni. Hogyha elolvasok egy regényt, jó emlékezetű tehetségem van, akkor tudom a történet elejétől a végéig. A Szentírás nem jegyezhető meg. Egészen egyszerűen, mert mindig valahol bele kell merítkezni a Szentírásba, olyan, mint a tenger. Bele kell merítkezni. Számomra a Szentírás, és még csak ahhoz hasonlítom, egy szép dal, egy szép zenemű. Hallottam egyszer gyönyörű éneket, ha újra meghallgatom, akkor nem unalmas. Szentírás is ilyen. Újra meg, tehát nem bírom azt mondani, hogy én már elolvastam. Én már elolvastam, és többet nekem újat nem mond a Szentírás. Ugyanaz a szöveg mondhat mindig más. A Szentírás egy könyv, de nem egyszerűen csak egy könyv. Hanem éppen azért, mivel az Isten érintjük meg általa, az Isten mindig képes újat mondani. Én is változok, de az Isten másféleképpen is tud mondani valamit. Ez miatt van, hogy a Szentírásnak ott kell lenni az életünkbe. Mi történt a zsinat után? A zsinat után volt egyfajta Szentírásnak az újrafeltételezése. Egyik dolog az, ami tényleg érezhető mindenütt, hogy a Szentírás utáni vágyakozás erősebb. És ez egy nagyon fontos dolog. Teológián belül, és kicsit fogom megemlíteni, ott volt egy komoly Szentírásra hangolódás,
Mindenek előtt a zsinat után a teológiában betört ez a történetkritikai módszer. Aminek hát vannak előnyei, hátrányai. Arról beszéltem, hogy ténylegesen a történetkritikai módszer arra figyel, hogy hogyan alakul ki különböző történelmi helyzetekből a szentírás. Az nagyon nagy előnye, hogy minden egyes szabad komolyan vesz. Nagyon nagy hátránya, igyekszik tudományosan magyarázni, és épp az miatt a hitet zárójelbe lehet tenni. Teológia, és most is ennél a problémánál vagyunk. Teológia világában. Hogy az egzegét is specializálódott. Tehát egzegétát, ezt megmutam. A kérdést, a kritikát mindig biztosan tudjuk. Az Ószövetségi Szentírásból bármikor be tudom bizonyítani, hogy a 12 törzs nem egyszerre jött be. 2 vagy 3 hullámmal. Ott van a fehéren feketén. De az, hogy ténylegesen mi történt, azt senki nem tudja megmondani. Van legalább egy 50 elmélet, tudományos elmélet, és nem tudjuk eldönteni, hogy melyik az igazság. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy a történetkritikai egzegézis azt egyrészt zseniális valami, de azt eredményezte, hogy egyre inkább specializálódott a teológia, vagyis a biblikus tudomány. És még emlékszem arra, hogy együtt voltunk már papok, fölszentelt papok Rómába, mindenki tanul, és prédikál az egyik, szerencsében nem volt biblikus, hanem dogmatikus, és azt mondja, hogy hát ez a rész valószínűleg ezt mondja, majd megmondják a biblikusok. Ez azt jelenti, hogy ez is a szentírás, amit elvesztésének a módja, hogy csak a specialisták tulajdon lesz. A másik, ami a zárójelbe lehet tenni a hitet a történetkritikai módszerrel. Érthető módon az egzegéták is erre ráéreztek, és amit ez a legutolsó 15-20 évnek a próbálkozása, azt próbálják, hogy az egyes szentírásra jelenlevő teológiákat. Ez azt jelenti, hogy a szentírás így, ahogy van. Nem lehet már úgy beszélni a szentírásról, hogy ezt mondja az Újszövetség. Hanem úgy kell róla beszélni, és ebbe egyet tudok érteni velük, hogy Szent János apostol ilyen szemlélettel áll hozzá. Szent Pál apostol ilyen szemlélettel áll hozzá. És bizonyos különbségek vannak mondjuk a korintusi levélnél, az efezusi levélnél, nem ellentmondások. Ugyanakkor nem lehet egy ilyen blokkba venni. Úgy kell hallgatni a Szentírásnak a könyveit, mint egy-egy tanúságtételt. Biztos láttam már olyat, hogy jön valaki és azt mondja, hogy én ezt éltem meg. A Szentírás úgy kell olvasni például, és ez egy fontos dolog az, ami hasznos azért, hogy amikor János apostolt olvasom, akkor tudnom kell, hogy ki írja. Ki tesz tanúságot? A tanúságtétel nem azt jelenti, hogy nem mond igazat, de azt jelenti, hogy olyan dolgokat emel ki, ami neki személyesen fontos. És tudnom kell, hogy ki beszél. Szent János apostol. Ő volt a legfiatalabb az apostoli kollégiumban, Jézusnak a kis kedvence. Ez azt jelenti, hogy olyan dolgokat is elmondott neki Jézus, amit senki másnak. Olyan mély barátság fűzte hozzá, hogy mélyebben ismerte, mint az összes többi. A szeretett tanítvány. Így is nevezi. Egészen egyszerűen, tehát tudom, hogy ez az ember beszél. Hogy Pál, amikor beszél, akkor tisztában kell, hogy ki az, aki beszél. Egy valaki, aki nagyon-nagyon-nagyon okos, de ugyanakkor mindig feljelent a falnak, az Úristen megtérintette, és ebből a megtérésnek az élményéből beszél. Ő mindig azért szinte majdnem provokálja a hallgatóságát, mert ő megélte azt, hogy mit jelent a megtérés, és ez mennyire gazdag. Tehát ahhoz, hogy a Szentírást olvassam, figyelembe kell venni, hogy ki beszél, és oda kell figyelni
a jellegzetes látás módjára. Mint János apostolnál. Van egy ilyen gyönyörű gondolat, hogy János apostol, amikor a legelső alkalommal találkozik Jézussal, tudják, hogy ott János meg András megy Jézus után, és azt mondja, Jézus megfordul, kit kerestek? Mester, hol lakol? Vagy szó szerint lezárod, hogy Mester, hol maradsz? És azt mondja, gyertek és nézzétek meg. Aznap délután belemaradtak. Számára ez egy meghatározó élmény. Ott ülni Jézus lábánál és hallgatni, nem az a lényeg, hogy mi történik, együtt lenni Jézussal. Ahhoz, hogy én érteni tudjam az ő evangéliumát, fel kell bennem ugyanezt a magatartást. Pál apostolnak az egész magatartása az, hogy evangelizálni kell. Ahhoz, hogy értem, mit akar mondani, ahhoz nekem is fel kell bennem ezt a magatartást, hogy az Isten országát hirdetni fontos. Úgy kell tehát, azt akartam ebből kihozni, hogy a Szentírás, és ez az egyik nagy eredménye mondjuk így a mai történetikai módszernek, úgy kell olvasni, mint tanúságtételeknek a sokaságát. A Zsidó Levél beszél is arról, azt mondja, hogy tanúk sokasága vesz bennünket körül. Ezek az emberek mind mélyen megtapasztalták az Istent. És elmondják azt, hogy ők hogyan tapasztalták meg. Ezért különbözik Máté, Márk, Lukács evangéliuma. Nem egymásnak ellent mondanak, nem a másikra vilatkoznak, azt mondja, hogy én azt éltem, ezt éltem meg. És az egyik ezt hangsúlyozza ki, a másik amaz hangsúlyozza ki. Vagy az, hogy mit emelnek ki, ez mindig az Ószövetségben van, ez egy érdekes dolog. A Szentírás mindig hitvallás meg tanúságtétel. Az Ószövetségben, a Dávid történetében, miután Dávid már királyá lesz, akkor kétszer csatára kell bocsátkozni a filiszteusokkal. Meg is verjétek mind a kétszer. Ez a csata, ez a két csata eldöntötte el 200 évre Palesztinának a sorsát. A Szentírás az elintézi 8-9 sorral. Nem csak rögtön utána elkezd beszélni a messiásról. Az meg két fejezet. Az ember fölteszi, most melyik a pontosabb. Abban a pillanatban, aki Dávid kortársa volt, az azt mondhatta, hogy hát ez a csata fontosabb, ezt elintézed 5-6 sorral, amaz meg egy ígéret, vagy lesz, vagy nem. Tehát a hitvallás azt jelenti, hogy ki is válogat dolgokat. De a Szentlélek vezeti választásait. Egy hasonlót szeretnék mondani, ami nekem nagyon találó. A Szentírást úgy kell olvasni, mint egy több szólamú kórust hallgatni. Biztos hallgatok ma már több szólamú kórust, ugye? Na, igazából minden egyes szólama önmagában szép. Különböző valóságok, de önmagában csak az egyiket énekli is el, az mind szép. De amikor együtt hallgatom, akkor van még gyönyörűség. Ugyanúgy a Szentírásnak az egyes könyve is. Az Isten túl nagy ahhoz, hogy mi minden estén megfogjuk. Szentírásnak az egyes könyve erről az oldalról nézi meg is, és eléneki nekünk, hogy az Isten igazságossága milyen csodálatos. A másik meg elmondja, hogy az Isten irgalmassága milyen csodálatos. A kettő nem mond ellent. De nem kell így összeilleszteni ilyen rendszerbe, hanem valahogy úgy kell hallgatni, mint a egy szimfonikus zenekart. Egyszer az ember, mikor megszólal, egyszerre hallgatja a trombitát, utána a csellót, az orgonát, időként meg engedi az egész, megszólaljon. Ez a Szentírás is ilyesmi. Úgy kell olvasnom, hogy most ezzel a konkrét emberrel beszélgetek. Jánossal, vagy Pállal. Azon persze lehet mutatkozni, hogy pontosan ki melyik részt írta le. Valószínűleg, hogy Szent János apostol nem saját kezdőleg írta le a János evangéliumot, hanem az ő prédikációját írták le később. De most az egy mindegy, hogy most én leírok valamit, vagy valaki összefoglalja az én elgondolásomat, és leírja, az János apostol mondja. Ez a tanúságtevő ember találkozott Jézussal,
és én meghallgatom ezt a tanúságtételt. És ezáltal akarok én is közelebb kerülni az Úr Jézushoz. Most tehát ott tartunk igazából, hogy történetkritikai módszerrel rengeteg-rengeteg biblikus könyv van. Ebből elég kevés van magyarra lefordítva. De amik vannak, abban is mindig arra kell odafigyelnünk, hogy nem elveszt a részletekben, hanem valahol arra figyelni, amit a zsinat, amire a zsinat fölhív, hasznosan forgassák a Szentírást, és terjenek el a Szentírás szellemével. Átvenni azokat a maga tartásokat, amiket a Szentírás írói, és rajtuk keresztül az Úristen ad nekünk. A Szentírás szellemével eltelt. Mit jelent gyakorlatilag néhány dolog? Ténylegesen ott állunk, hogy a Szentírást egyre többen szeretnék megismerni, a vágy már ott van a szívükben, mi az, amit ehhez hozzá kell tenni. Saját tapasztalatomról beszélek. Nekem az életemben a Szentírás megismeréséhez nagyon sokat ad a bencés módszer, ezt kell, hogy mondjam. A bencés módszer. A bencés szervezetek találták ki azt a módszert, ami most már benne van a papoknak a rozsmájába is. A bencések nagyon keményen dolgoztak annak idején. Mégis az életük, az imádság, meg a Szentírásra volt találkozást töltöttek ki. És az volt a lényeg, hogy minden egyes nap olvassanak valamit a Szentírásból, és valamilyen szentírási magyarázatot hozzá. Ez a lényege, hogy nem az a lényeg, hogy rengeteget olvassanak a Szentírás, hogy a Szentírás minden nap ott legyen az életemben. Én magam is ezt csinálom. Tehát nem olvasok sokat. A német mondja, nicht viel, aber jeden Tag. Bent is azt mondták, hogy nulla dies sine linea. Ne teljen el egyetlen egy nap se, anélkül, hogy ne írtál volna legalább egy sort. Vagy valami kicsit ne tanultál volna. Ez egy gyakorlati módszer, tehát arra van szükségünk, hogy megismerjük a Szentírást. Ez az első. A megismerés pedig csak úgy lehet, hogy olvasom. Olvasni viszont általában van, hogy nagy lendülettel elkiszaladunk, és azt mondjuk, hogy napi fél órát olvasom a Szentírást. Ez megy is egy hónapig. Aztán, mikor eljön az az időszak, hogy most sok munkám van, hát este 10-kor érek haza, most már nem fogom. Ténylegesen arra van szükségünk, hogy naponta, és ez megvalósítható, legyen 5 percük olvasni a Szentírást. És gyakran megtörténik, hogy az ember 5 percet akar olvasni, aztán tovább megy. De az 5 perc az azért fontos számomra, mert az nem sok. Az ember akármikor, 2 kávé között, de én vagy vár a buszra, mindig ott van a Szentírás a táskámba, utazok valahova, beülök, mielőtt begyújtanám, kicsit majd gyorsabban fogok hajtani, elolvasom 5 perc. Az nem sok. Higgyék el, hogy nem sok. Bármikor találunk rá lehetőséget. Ha viszont nem teszünk egy ilyen elhatározást, hogy szükségem van olvasni a Szentírást minden nap, akkor csak leányos próbálkozás lesz az egész, hogy nem jutunk előre. Az első gyakorlatilag tényleg, amit nagyon szívesen adni, minden egyes nap egy 5 perc a Szentírást. A másik, amit a bentisek csináltak, hogy ehhez olvastak mindig valamilyen, ők az egyházatokat olvasták, ez azért olvasták az egyházatokat, mert abban, hogy még nem volt más Szentírás magyarázat. Mindig olvasták hozzá a lelki olvasmányban. Megint csak nem sokat. Egy-két oldalt. Tehát arra van szükségem, hogy mindig, minden nap, akkor is, amikor nagyon sok munkám van, legyen egy kis időm, amikor föltöltekezem. Mi mindig azt csináljuk, hogy majd vasárnap. Szóval szombaton, de akkor tegyünk valami vendég, ha most mit csinálják, nem bírom kiküldeni a szeretet arra tanít. De az a gond igazából, hogy sokat akarunk. Nagyon szép dolog, amikor az embernek van ideje, hogy egész napot rászáll és átolvas egy egész szentírási levelet, hogy mit tudom én. Az nagyon szép dolog, de ez ritka. Arra van szükségünk, hogy a mindennapi életünknek legyen része, erre elég 5 perc. Az mellé olvasok valamilyen
nagyon sok fajta lelki olvasmány van. Talán hasznos dolog lenne az, hogy a Szentíráshoz kapcsolódó lelki olvasmányt olvasni. Egyes dolgokat mindig van, hogy érdekes dolgokat mond, van, hogy olyan dolgot mond, amit egyszerűen csak ráirányítja a figyelmemet a Szentírás részletére. Az a fontos, hogy mind lelki olvasmány, mind a Szentírás legyen a napomba jelen. 5-5 perc, vagy egyik 10 perc. Ezt mindig megírják. Ha nincs meg ez a mindennapi Szentírás olvasás, akkor időnként hallunk érdekes előadást, vagy prédikációt, az megfog bennünket, de nem marad meg. Érdekes dolog, fölelkesülünk egy pillanatra, egy-két napra, aztán meg elmúlik az egész. Amikor én minden nap táplálkozom a Szentírással, keveset, de kitartóan, állandóan, akkor szinte gyökeret ver bennem. És erre van szüksége. Aztán, amikor az ember elolvas egy pár gondolatot, egy oldalaskát, még annyit sem száj, napközben figyeljék meg, hogy így újra meg újra visszatér. Néha meg se értem. Mit akart ez mondani? Nem biztos, hogy mindent megértünk a Szentírásban. Olyan érdekes gondolat. És az embernek a kis agyába forog, aztán este, amikor leülök imádkozni, akkor hoppá, leért, akkor megvilágosodott. Ezt megint csak a szerzetesek használták, a mentések úgy nevezték, hogy sacralumoráció, vagyis szentkérődés. Most lehetséges a kifejezni is. Rumináció. Ez azért érdekes, mert az ember azt is figyeljük, hogy túl sokat olvasok, akkor nagy részt elfelejtem. Hogy keveset, egyszerű gondolat visszajön, akkor az szinte már beleépül a testembe. Ha az embernek van valami, egy szentírási része, van egy élménye. Például 2-3 napja, ezt egy kispap mesélte, hogy alkalommal már 2-3 hete mindig rossz kedve volt. A barátai próbálták vigasztalni, stb. Nem ment. Minden, az egész csoport már úgy nyomasztotta az, hogy hát ez a kispap mindig ilyen rossz kedvű. És imádkozták, és volt olyan módon imádkoztam, hogy olvassák az olvasmát, egyszer egyik, máskor a másik. És neki pontosan az a rész jutott, hogy úgy virrasztok, mint magányos beréb a háztetőn. Az egész csapat elkezdett nevetni. És azt mondja, hogy ő is elkezdett nevetni, a rossz kezdve, mintha elhújta volna a szél. Ezt a részt soha többet nem felejtett el az életbe. Az a rész, amihez kapcsol valami szép, az soha többet nem felejtem el. Tehát valahogy arra van szükség, ez a gyakorlat van. Neked ez az, én ezt az útot jártam, és nem akarom azt mondani, hogy csak ez az út van, de ez az út segített, hogy minden nap keveset, de kitartóan. És jó, hát én aztán már, hát nincs is olyan szentírás, hogy én nem olvastam mindig, de a kedvenceimnek az többször, 10-szer, 20-szor, akár 5-szer is olvastam. Az ember akkor él. Egy-egy részlet megmarad, tehát nem arról van szó, hogy erőlködni kell, hanem arról van szó, hogy a mindennapunk részévé kell, hogy legyen. Úgy, mint a reggeli kávé. Ami megint csak nem arról van szó, hogy Isten tudja, fél órán vagy órán szokott felülni, de elmaradhatatlan legyen. Tehát ez az első cél, amit nagyon szeretnék, hogy kicsizének maguk elé, szóval, hogy ez egyik út, amire az ember eljut ahhoz, hogy ténylegesen közel is a Szentíráshoz. A másik az, hogy van egy csomó olyan részlet a Szentírásban, ami nehezen érthető. Ehhez hasznos, ez amit mondtam, szintén amit a bencések csináltak, olvasni Szentíráson műveket. Nem biztos, hogy mindig mindent meg fogok érteni. De utána kell olvasni. Keresni, hogy tanácsot kérni. Szerinted ezt honnan tudnám jobban megközelíteni. Ha már egy részlet úgy maradt meg bennem, hogy ezt nagyon nem értem, már az is bennem maradt. Vannak olyan részletek, amit máj napig se értek. De hogy van a páris dolog. De vannak olyan részletek, amiket évek során utána megértettem. Akár saját magam. Például
De azt mondják, valóban Jézus a világvasárnap, és mindenki újjong. És azt mondják a farizeusok, hogy hallgattasd el tanítványaidat. És azt mondja Jézus, ha ezek elhallgattak, a követ fognak megszólalni. És mindig azt értettem ezzel azt, hogy azt jelenti, ha megpróbálják őket erőszakkal elhallgatni, akkor köveket fognak dobálni. És el volt egy hosszú idő, amikor megértettem, hogy ez nem azt akarja mondani. Nem azt akarja mondani, hogy a kövek, az élettelen kövek is már megszólalnának az Isten dicsérni, de az emberek nagy részének a szíve még mindig be van zárva. Azt mondja, hogy ezek az emberek, amit csinálnak, hogy dicsőítik Jézust, amikor vonulta, hogy áldott az érkező király, ez annyira helyén volt, már a követ is értik, hogy ki nem értik. Az ember sokáig forgatja a hogy időnként megérti. Időnként utána olvas. Az a nagyon fontos, hogy számomra megint csak, hogy a Szentírásban sokkal fontosabb az, hogy napi táplálékom legyen, hogy előtt megértsek belőle, mint hogy minden egyes részét megértsem. Mert hogyha valaki nem érti meg az egész Szentírás minden részét, de olyan módon éli meg, hogy tényleg egy szent életet él, nem meg Isten kérje meg. A Szentírás erre utalt a zsinat is. Támasz és erőforrás. Az értelmünket is táplálja. De a szívünket. Az a leglényegesebb, hogy én abból erőt merítsek, és eltanuljam a magatartásokat. Aztán vannak, amiket nem értek meg. Még egy másik ilyen tanácsot, tehát ez, amit mondtam, ez a bencés módszer. Számomra még nagyon fontos volt a jezsuita módszer. A jezsuiták imádságokban használják a Szentírást, nem csak egyszerűen olvasni, hanem az elmérkedésbe. Ez megint egy nagyon kedves, egyszerű módszer, de sokat ad. Hát főleg az evangéliumoknál lehet használni. Jézus prédikál a hegyi beszédet. Akkor képzeljem el, hogy én odaülök a hegyi beszédet, Jézus fent van egy hegyen, magasabb dombon, leül, nézze meg köréje gyűl, és képzeljem el, hogy én is odaülök. Az apostolok közé. Itt van Péter, kicsit poros már ruhája, ott van egy szegény ember, ott egy vámos, és képzeljem magam elé, hogy milyen. Mivel az ember elképzeli, akkor ezzel próbáljon odafigyelni, hogy Jézus most mit mond. Ez a úgy nevezik a jezsuiták, hogy kompozíció loci, hogy a helynek a megkomponálása, ez abban segít, hogy elhelyezzem magamat abba a helybe. Ez talán egy gyerekes módszer, de nagyon segít. Hogy azt mondja, hogy ez arra az esetén mondja Szent Ignács, mondja, hogy amikor mikor mennek a szent család menekül Egyiptomba, üljek oda mellé, próbálja érezni, hogy milyen volt az illata szüzanyaruhájának. Tehát ez csak képzelet. De mikor ezt a képzeletet szintjén próbálom elképzelni, akkor annyira közel jön hozzám a történet, hogy elkezd beszélni. Elkezd beszélni. Vagy az, amikor Jézus Betániában van, és megkenik a fejét olajjal. Az is egy érdekes dolog. Ez napokkal jutott eszembe, amikor olvastam. Azt mondja Júdás, hogy el lehetett volna adni 300 dinárért ezt az olajat. A 300 dinár, egy dinár egy napszám volt. Tehát azt jelenti, hogy számoljunk 10 eurót. De 3000 euró értékű volt az a nagyon különleges a olajrehet. Próbáljam azt elképzelni, hogy egy szépen terített asztal, ott ülnek az apostolok, érezni ezt az illatot. Megint mondom, ez a figyelet játéka. De egyszerre olyan valóságos lesz, és akkor nézni, hogy mit csinál Jézus. Mit mond. És ez olyan konkrét, mert közel való lesz. És ezt persze meg lehet csinálni majdnem minden szentírás résszel. Az evangélium elsősorban. Nagyon fontos dolog az, hogy mi az evangéliumokat, meg az Ószövetséget is,
alapvetően a hittanról, meg a képes Bibliánkból ismerjük. Ami egy csodás valami, de azt jelenti, hogy csak az eseményt tudom elmesélni. Hogy mi történt. Megjegyeztem az eseménynek sorrendjét. De a Szentírás azokon a konkrét szavakon keresztül beszél, amik oda vannak írva. És amikor én így próbálok elmélkedni, akkor minden egyes szavat komolyan veszek. Hány irányba is került az? Leülök, és próbálom elképzelni, akkor minden egyes részlet már fontos lesz. Egészen egyszerűen másképp szól hozzám. A Pauli leveleket például hogyan lehet elmélkedni? Azokat nem lehet így, nem bírom el, mit bírok elképzelni Pauliról. Olyan értemben az egy levél. Helyszínt nem bírok elképzelni. Úgy érdemes olvasni, ez megint csak Szent Ignác tapasztalja, hogy mondja, hogy olvasom, lassan, először imádkozom érthetően, kérem az Úristen kegyelmét, hogy segítsen minél mélyebben megérteni, mit akar mondani ezen a Szentírás részben keresztül. Nekiállok olvasni, olvasom lassan, elgondolkozva, megforgatva az agyamban, ízlelgetve, mit is akarod mondani, elolvasom egyszer, elolvasom kétszer, és aztán hagyni, hogy valamelyik rész megérintsen. Az ember elolvassa, sokszor úgy átszaladunk a Szentírás fölött. De nem is elolvassa, akkor azt mondja, hogy hoppá, ez egy érdekes dolog. Volt egy olasz, egy egzegéta volt, egy nagyon nagy időtudós. És őről hallottam, hogy minden egyes reggel, amikor elmélkedett, akkor azt a részt, amit imádkozott, azt átmásolta. Ez megkérdezték, hogy ez egy atyát van, ezt már felhőtti ki azt. Igen, de azt akarom, hogy a tollam megfotoljon valahol. Mert amikor írja, akkor észrevesz, hogy hoppá, erre a szóra még nem figyeltem eléggé. Mit is akarod mondani? Tehát ilyen szempontból nézem, hogy hol érint meg ez a Szentírási szöveg. Ahol megérint, néha úgy érint meg, hogy kellemetlenül, fáról, néha úgy érint meg, hogy békét ad, örömet ad, néha úgy érint meg, hogy nem értem, de ha valahol megérint, ott akar az Isten szólni hozzám. Ez a béke, békétlenségnek a szabály, a törvénye, hogy az Isten szólni akar hozzám valami részen. Még egy utolsó tanács, ami úgy érzem, hogy szintén igen fontos. Talán nem figyelünk rá eléggé. A vasárnapi szentmiséknek az olvasmányait most már el lehet érni. Tessék azt előre elolvasni. A szentmisén úgy olvassuk el, hogy először halljuk, ezt hallottuk már, nem arról van a szó, de régen hallottuk. És az embernek a hogy nincs a fülébe. És épp ez miatt a szentmiségnek a nagy részén igazából nem a szentírási résszel foglalkozunk, hanem a prédikációval. Mi lehet nagyon jó. De a prédikáció mindig az embernek a szava. Az Istennek a szava több. És mi legtöbbször csak azt hiszük haza, amit a pap, amikor, vagy a prédikátor, amit ő kibányászott ebből, abból van nekik is a darabot. Pedig nektek néha jó, néha rossz, attól ki a papír, hogy meg is készül. Azt mondom, van egy ilyen mondás, hogy ha pirulát akarok beszélni, akkor nem kell papnak. Papír nem kell készülnem. Ha 5 percet, arra komolyan. Ezt különben egymást szoktuk mondani. De ez valahol nagyon fontos az, hogy én a szentírásra barátkoztam, nem csak a papír indikációjával. Az lehet nagyon jó, mert fontos. Nagyon fontos. De ha én elolvasom már előre, mielőtt megyek, előző este például, nem olyan hosszúk azok, átolvasom, bennem marad ezt két gondolat. Mikor odaérek a szentmisére, egy összeszedettebb vagyok már, mikor odaérek, kettő, jobban odafigyelek az egész, és előbb fog szólni hozzám az Isten a Szentíráson keresztül. Ami nem biztos, hogy pont ugyanaz lesz, amit a pap mond. Egyik nagy gond, hogy keveset forgattuk a Szentírást a szentmisén kívül, az első, amire kellene figyelnünk, nem sokat, nicht viel aber jeden Tag,
nem sokat, de minden nap. A másik, hogy a Szentmisén is igazából nem a Szentírásra találkozunk, hanem a pap Szentírás magyarázatával. Fontos a pap magyarázata, de az Úristen a Szentíráson velünk akar beszélgetni. És ehhez elengedhetetlen lenne, hogy a előttel olvassuk. Olaszországból láttam ilyesmit, hogy nyomtatták ki La Domenica, a vasárnap, az volt a címe, mindig kiadták a vasárnapi Szentírást rövid magyarázattal. Most persze ezt meg kellene szervezni egyik plébánián, egyik másik plébánián lehetne is. De az, hogy megszerezzem, az ilyen naptárat már nagyon könnyű beszerezni. A vasárnapi Radolinusban megvannak például, de most interneten is. Ezen helyen meg lehet szerezni, mi lesz a vasárnapi engedély. Például, tessék elolvasni előző szombaton. És nem úgy olvasni, hogy most meg akarom érteni, hanem ilyen lazán. Mondom, mi is lesz vasárnap. Figyeljék meg, hogy amikor elmegy vasárnap, egész más füllel hallgatja azt a szentírási részt, és maga a szentír, nem biztos, hogy mindig, de sokkal könnyebben beszél a szentírási rész hozzám, mert föl vagyok készülve. Az embernek a szívét ugyanúgy, mint a földet, föl kell szántani. Különben, hogyha beleesik az evangélium magja, könnyen lehet, hogy csak kemény földre hullik, és jönnek az égi madarak is, fölcsipegetik. Föl kell szántanom, előtte készítenem, akkor sem biztos, hogy 100-100-szoros termést hozok, de ha már 2-3-szorosat, az már jó. Ehhez szükséges, tehát legalább a vasárnapi evangéliumot olvasom. Szóval, valahol az a nagyon fontos számomra a gyakorlatomban, ne eltúlozni. Mert ha van lehetőség, akkor túlozzák el. De legtöbbször ez az eltúlzás azt szokta jelenteni a Szentírás olvasásában, hogy az emberek belefáradnak és abba hagyják. És az ördögnek ezt tetszik legjobban. Annyi sok idős asszonyra találkoztam, akik fölvállaltak egy valamilyen imádságot, és 2-3 óra hosszán, és olyan lehetősen imádkozták. Aztán eljön az időszak, amikor sok munkája van, vagy a munkát hagyja ott, családban nem is beszélget, vagy pedig az imádságot hagyja. Ugyanaz a Szentírásban is. Az ember föllelkesül, naponta egy óra hosszabb olvasom a Szentírást. Megy is egy hétig, utána még az egészet ott hagyja. Szép dolog minél többet olvasni. De a mindennapi táplálkozás az a legfontosabb. Tehát ha ezt elértem önöknél, ezt elérném önöket, hogy napi 5 percet olvassák, ez lenne a legnagyobb eredmény. Tényleg nem arról van szó, hogy most az ember rögtön meg akarná érteni a Szentírás minden egyes részletét. Úgy szeretném, mert érdekel. Aztán az néha alázattal el kell ismerni, hogy bizony túl kicsik vagyunk ehhez. Ezt vagy azt megértsük. De hogyha már egy kicsit táplálom magamat, az már elegendő, mert az Istennek az a legfontosabb, hogy én gyümölcsöt hozzak. És ahhoz, hogy gyümölcsöt hozzak, szüntelen kapcsolatban kell maradnom a szőlőtővel, Krisztussal. Nem csak a Szentlélek olvasáson keresztül, az imán, a szentségeken, közösségek keresztül is, de a Szentlélek olvasáson keresztül is. És hogyha ha csak annyit érek el, mondjuk egész héten minden olvastam 5 percet a Szentírást, aztán vasárnap valaki megsér, például, és akkor eszembe jut az a részlet, hogy ha ti nem bocsátok meg testvéreteknek, mennyiértek, atyátok se bocsát meg. És azt az egyet könnyebben megbocsátok, például. Az megint belül. Az a lényeg, hogy hozzon az életünkben a gyümölcsöt, és ehhez azt kell, hogy naponta táplálkozzak vele. Ebben igencsak tudnánk tanulni a professzionálisokról. És ők azért jobban többet olvassák. De hogyha mi is sikerül az életünkben visszacsempészni a Szentírást legalább ilyen szinten, egészen biztosan, hogy legalábbis azt fogja jelenteni, hogy a keresztény életünkben jobban bővelkedünk. A Szentírás az elmúlt 2000 év folyamán mindig az egyházi élet megújulásának az egyik fontos eszköze volt.
mindig. Tehát nem volt olyan meggyógyulási mozgalom soha, hogy a szentírás ne lett volna jelen benne. Akármilyen, hol meg lehet nézni. Egészen biztos, hogy számunkra, a mi életünkben is hoz egyfajta meggyógyulást. Nem kell itt nagy dolgokra gondolni. De már csak azt hozza el, hogy legyen bennem egy hűség, az erős. Jó, megköszönöm szépen a figyelmüket!